Az isteni nedű. Kevéssel érd be, dalra úgy fakadj. Így áll, de ember maradj. A bor himnuszából. Jó anyám, ahogy a nyújtódeszkára szórta a lisztet, most a nap úgy szórja sugarai te domboldalra. Ide, a több száz éves borospince elé, ahol egy korhadó padon ülök, egyedül, hol boldogan, hol kétségbe esve, hol magamba révülve, hol előre nézve a messzeségbe. Madarakat látni, ahogy látszatra értelmetlenül repdesnek, ahogy a bátrabbja belecsíp a napba, míg a többi néhány pillanatra a fák lombjai közé bújik, hogy aztán újra, meg újra megtámadják az eget. Ülök az elnyújt padon, előttem egy asztal. Azt is jól megrágta az idő, de még tartja magát. Olyan, mint egy öreg, görnyed hátú, fekete ruhás, fejkendős asszony, aki még rőzsét gyűjt, mert még hisz a holnapba, mert még emlékezik a nehézre, a fájdalmasra, a kibírhatatlanra, és a legjobbra, Isten szeretetére. Ahogy rákönyökölök az asztalra, megjelennek a mögöttem lévő pince régi, edzett férfiai. A több száz év összes kínja, keserve és persze öröme. A gazda asszonyától bort kér, ő pedig rögves munkához lát. Agyakkancsóban érkezik a bor, hogy az isteni nedűvel a finomasszonyi kéz megtöltse az agyakpoharakat. A bort megköszönik Jézusnak, és kocintanak. Majd felhörpintik, hogy megindulhasson a szó, hogy felszínre törjenek az emlékek, a szüretek jóízű kacagása, a borfejtések méltósága, a borkóstolók büszke öröme, a szőlőmetszések dermesztő hidege, a szőlőérések izzasztó melege. Az egyik férfi elmeséli, hogy a háborúban itt bujkáltak. A másik, hogy az asszonya akkor tájt, itt szülte Sárikát. Aki pedig a bábaasszony megtett mindent, nem élte túl a pince hidegét. A harmadik a megnyugvásról, az erőgyűjtésről, az újrakezdésről beszél. Mindenki mond valamit. A magyarságról, a megmaradásról, a hűségről, az árulókról és az árulásokról, az igazi barátságok erejéről, a vidám lakodalmakról, a halotti torok szentségéről. Miközben itt ülök egy több száz éves borospince előtt, a padon,
és képzelt emlékeket hallgatok, madarakat, fákat látok, és látom a napot, az égbe kiáltom a bor himnuszát. Kevéssel ért be, dalra úgy fakad. Így áll, de ember maradj.